Sziasztok, Joe vagyok. Látjátok ezt az elemet, amit javítani fogunk. Ez a rosszabb állapotban lévő sárvédő. Ezzel kezdem. Itt az alját ki kell cserélni. Egyszerűen nem marad benne már anyag. Illetve amúgy is lakhibás, nem is lakhibás, fényezéshibás volt a sztori. Tehát ezt teljes egészében újra kell fújnunk. Próbáljuk megcsinálni jól, és ezen mutatom majd meg nektek, hogy hogy csinálom a fényezés előkészítéseket. Tehát Joe vagyok, tartsatok ma is velem, és hát esünk neki. Na úgy állok, hogy itt már a belsejét abajgatom ennek. Ugye ez itt rossz volt, ezt én kivágtam, de ezt is levágjuk, de először ide akartam készíteni a darabot. Ami megtörtént, tehát ő lesz a darab ide, csak először őt még fölhegeztem, és utána fogom levágni a küszöbnek ezt a részét. Ezt az egy hegesztést fogom rajta megcsinálni, így elég pontosan be tudom lőni, hogy ez a kis konzol ez így hogy áll. És utána jön a külső része a küszöbnek, amit már legyártottam. Ez lesz ugye így. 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 Na, mutatom, hogyha odaegesztettem. Oké, ez a helyére ment, be van csiszolva, és akkor most vágom ezt a szétrohadt részt. Valószínűleg itt fogom elvágni, és akkor hozzáigazítjuk a legyártott darabot. Na, méretem van minden, nem is néz ki rosszul a dolog. Elég jó lett a foltunk, illetve újjáépítés, hogy aminek akarom mondani. Most az lesz, hogy kezelem a belsejét, kezelem ennek is a belső mindjárt. Csináltunk neki ilyet, ezt is lekezelem, rozsdátalakító, utána cinkalapozó, ugyanígy ennek a belsejét is, és utána fogom hegeszteni, mutatom, kész van. Na, miközben száradnak itt a cuccok, nem felejtjük, hogy ott is volt egy rossz lemezünk, amit már kivettem, itt van kivágva, és ide van készítve az új. Én ezt gyorsan kezelem, ezt most lettem kész vele. Aztán lefújom ezt is alapozóval. Közben elkezdem azt hegeszteni, még egy szárad, és majd ezt is felvarom a végén. Na, elkészül gyorsan, le is tüsszentettem epoxival. Megcsináltuk ezt is. Hát itt majd lesz mit csiszolgatni még bele. Látszik, hogy a régi festék van, ott már reagált az epoxival, tehát ezt majd vissza kell csiszolnom. És van az izolátor primer, azzal kell kezelnem. Ezt az egész elemet le fogom fújni ezzel az izolátorral, mert szerintem indokolt, mert annyiféle festék van rajta, hogy ez egy javított elem volt alapvetően, amiről teljesen lepergett már a gyári fényezés, és valaki fújt rá valamit, ami szintén lepergett már róla. Tehát nem tudom, hogy hány réteg festék lehetett. Lényeg az, hogy itt feltétlenül izolátorozni kell. Lényeg az, hogy kész van. Megcsinálom a másikat is, az jobb állapotban van, és utána állok neki a fényezés előkészítésnek, amit mutatok majd, és utána fújom majd. Na, haladok. Na, ott tartunk, hogy föltettem a két sárvédőt, csak azért, hogy lássam, hogy illeszkedik el, egészen jól egyébként. Ez most itt nincs ide rögzítve, fönt is csak lazán van meghúzva. Ahol mindjárt oda rögzítem, hogy nem mozogjon, és illetve lemaszkolom itt az ajtónak az oldalát. Lényeg az, hogy csiszolnunk kell durva papírral, itt van egy pukli, hogy fillereznünk is kell, sőt, ez itt egy magas, na mindegy. Mutatom, hogy az ilyen durva, közelíts rá, fókuszálj, mondom fókuszálj, akkor ne fókuszálj, na ilyeneket vastag papírral először kicsiszolunk belőle, amíg benne maradtak. Így a történetben, ezzel kezdünk, ezt most 120-assal csiszolom.
Ahol látok ilyen durva cuccot rajta, ott megdörgölöm, minél laposabb legyen, és utána fogja kapni az első réteg alapozót, amikor már látszik a történet. Itt lehet, hogy rögtön kalapálok is egyet, mert ez itt nagyon mélynek néz ki. Ugye itt volt egy horpadás, amit azért nagyjából helyre tettünk, de ez még nekem nem tetszik itt. Tehát itt még kell egy kicsit kalapálnunk rajta. Ha valahol kilátszik a fém, akkor oda nyomunk epoxi alapozót. Ha nem látszik ki a fém, az a legideálisabb, mert akkor az egészet majd letöltő alapozózzuk, de első körben rögtön töltő alapozót kap. Nem is biztos. Tehát most ez itt elég mélyek ezek a vackok. Lehet, hogy ezeket először... Nem, mindenképpen először megkap egy réteg töltőalapozót, hogy lássam, hogy mi van, egy feketét. És akkor látom, hogy van, elkezdem visszacsiszolni, és ahol kell, ott fillerezek. Na, mutatom majd, hogy merre haladtam tovább. Na, ott tartok, hogy fillerezek, már lekentem egy soron. Itt ezt már el is kezdtem csiszolni, sőt ezt már be is csiszoltam, ezt a részt. Ez most még egy friss javítás rajta, ezt mindjárt becsiszolom finoman. Aztán itt kell még fillerezni, itt lett még, nem is látja, de látjátok, ott. Oda kell még egy kis fillert kennem, aztán az egészet becsiszolom, és utána megy rá az izolátor alapozó, ami különíti el a különböző festékrétegeket, hogy ne reagáljanak be. Nem rossz tudsz egyébként, nem, tehát a funkcióját ellátja szépen, tehát nem reagál be, mint a rozin, amikor csináltuk, hogy volt egy pár reakció, elkezdett ugye buborékosodni a festés, semmi nem reagált be a küszöbön, úgyhogy ezt nagyon jónak ítélem. Maga a terülése, meg a sprése igazán jó, de az anyag, ami kijön belőle, az jó. Az abszolút jónak minősítem. Nem érkezett meg még az anyagom, és várok egy csomó alapozót meg színt, úgyhogy annyira nem kapkodok a történettel, nem tudom befejezni, ha nem érkezik meg az anyag. És nem fog megérkezni, tehát ma csütörtök van, holnap péntek, ha holnap nem érkezik meg, akkor hétvégét baszhatom. És nem szóltak, hogy érkezni fog, tehát nem valószínűsítem, hogy ebből valami is lesz. Na, mutatom, hogyha becsiszoltam és elkezdem fújni. Na, itt még kell fillerezni ezen a részen, ez még itt mélyen van, de még kell egy vékony réteg, aztán véglegesen tudom csiszolni. Túloldalt itt minimális javítás, oda fókuszálsz végre, haver, oda. Na igen, tehát oda, ott minimális javítás kell még neki, még nem sima, nem egyenes, oda még fillerezünk egy kicsit. Ez a rész, ez még itt nagyon nem jó. Itt végig húzom, még érzem az egyenetlenséget. Itt ezt a részt, ahol az ujjammal mutatom. Itt ezt a részt kell még tölteni. Igazából, hogyha simítod, akkor érzed az ujjaddal, hogy hol jó, hol nem jó. Érzed a dudorokat benne. Ez a rész, ez itt teljesen jó. Csak finomra kell csiszolni, mert itt az élek nincsenek még eldolgozva. Ez a rész, ez viszont még nagyon göröngyös. Ezt még itt tölteni kell. Ez a rész tökéletes, itt nincs is kérdés, ez teljesen jó, meg ez is. És akkor még itt előjöttek, látszanak ilyen apró kisebb hibák. Most letakarítom az egészet, és keverek ide egy nagyobb adagot, ezt kitöltöm, illetve ezek a kisebb hibákba tolok egy keveset, és fölcsiszolom. Ugye az egészet le fogom simítani 320-assal. Az lesz hát az utolsó előtti fázis, 320-assal lesimítom az egészet, és akkor kap egy töltő alapozót. 120-assal meg 240-essel csiszolom. 120-assal ne nagyolom, és 240-essel finomra csiszolom, illetve a gépbe 120-as van beletéve, hogyha tényleg nagyobbat kenek föl, mint kell, akkor gyorsan ezzel a rezgő csiszolóval lekapom, de alapvetően ez kézi munka nekem. Ilyen felületek, ez csak kézzel. Ez itt egy kicsit más, itt egy nagyobb sík felület van. Ezekhez ilyen blokkokat használok, ebbe be teszem a papírt, bocsánat, csak rohadt nagy szél van. Beteszem a papírt, és egyenesen húzom szépen, csiszolom be vele. Na, mutatom a következőt. Na, hogy mutassam, hogy látszódjon.
Lefújtam fekete töltőlapozóval, és így azért kijöttek még szépen a hibák. Az egészet át kell majd csiszolni a töltőlapozó után, de például ott látszik, ott a hiba. Ott van hiba benne. Ott van hiba. Na, oda fókuszálsz? Mindegy, ott van hiba. Tehát azért van benne. Most még szárad, nem akarok nagyon hozzá nyúkálni, de nem rossz a fekete, hogy kihozza ennyire a hibákat. Most ez megszárad, aztán pakolom még a gittetre, ahova kell, becsiszolom, és ez már majdnem kész, tehát ez már nagyon-nagyon közel van ahhoz, hogy ezt lehessen fújni. Világos színű töltőlapozó kell majd még nekem, arra fogom fújni a színt. Az elvileg hónap meg is jön, úgyhogy talán hétvégén be tudom fejezni az autót. Na, így állunk ezzel. Mutatom majd, hogy megszáradt, és akkor elkezdem megint fillerezni a történetet. Nem marad sok rajta egyébként, sok hely. Amúgy ezeket a töltőlapozókat mindig át kell dörgölni. Elég rossz most ez a spray, eléggé köpköd, de mivel ez egy ilyen high build primer, tehát egy ilyen töltőlapozó, igazából tök mindegy, hogy mennyi megy fel a felületre, úgyis átcsiszoljuk. No, elkezdtem csiszolni. Most így nagyon szépen látszik, hogy elkezdtem blokkolni, és nagyon szépen kihozza, hogy hol vannak a mélypontok, hol kell még tölteni, hogy jó legyen. Nem túl sok, de ezt most én még kifillerezem, és egyenes lesz a történetünk. Elég jó anyag. Na, nézzük ezt a sárvédőt. Ezt a részét tettem rendbe utoljára. Elvileg ez már nyílegyenes. Most fújtam le, tehát a fekete töltőalapozónak a egyenletlenségeim. Hoppá, ott még van egy hiba, azt még ki kell onnan javítani. Ott van még egy hiba. Na, azt még ki kell javítani, ezért jó, hogy lefújom feketével, mert gyönyörűen látszanak a hibák, de az alja már nyílegyenes, tehát ez az ív, ez itt már nagyon szépen be lett csiszolva. Annyik vannak benne, ahol megfolyt az alapozó, mert ezt vastagon fújom. Tehát ezt még egyszer kicsit visszacsiszoljuk, azt a kis hibákat, amiket találunk benne, meg még javítjuk. Találtam benne egyébként itt is hibát. Látjátok azokat? Azokat még mind kiszedegetem belőle. Ilyen apró kis körfelverődéses hibák itt az elején. Feketén gyönyörű szépen látszik, legalábbis én ezen látom legjobban. Ezeket még kiveszem belőle, és utána még egyszer lefújom feketével, csak hogy lássam, hogy milyen, aztán jöhet rá a fényezés. Megjöttek egyébként a fényezőanyagok, péntek van, hál' Istennek a Color Flotta gyorsan dolgozik. Ez nem reklám volt, csak elmondom, hogy gyorsak. Gyönyörű szép. Hoppá, ott is még karcos, azt is még ott csiszolni kell. Jó a fekete. Gyönyörű szépen látszik, hogy merre van még probléma, ott is van még probléma vele. Jó, ezeket mind kiszedem még belőle, aztán folytatom. Tehát ez azért egy kurva hosszú csiszolás, amit itt művelünk, vagy művelek a sárvédőkkel. Na, ott tartok, hogy már lefújtam a szürke töltőalapozóval, amire rá akarom fújni a színt. Nem rossz, de még vannak rajta hibák. Ott van egy hiba. Ezt visszacsiszolom 320-szal. Utána fújok még oda. Ott van hiba. Nem tudom, hogy ezt látszik-e nektek, de látszik. Igen, ott van hiba. Ott meg kell még csiszolnom és újra fújnom. Illetve itt van még benne hiba. Látszik is nagyon szépen. Megpróbálom kitölteni a filler sprayvel. Ha nem megy, akkor oda még kenünk egy kis tapaszt. Illetve ott van még egy kis gebasz, az csiszolással kijön, meg ott van még egy kis csiszolni való. Igen. Na, tehát ez egy ilyen türelem munka, amíg teljesen jó nem lesz a darabunk, de hát türelmesek vagyunk. Na, hát őt késznek nyilvánítom, utolsó soron lefújtam alapozóval,
Ezt még csak 600-assal átdörgölöm, hogy sima legyen a felület a fényezéshez. Aztán mehet rá a színe. Közben azért a másik is készülget. Ezt én most bedobom a műhelybe, hogy száradjon, mert arra nem tetszenek a felhők. Lehet, hogy a műhelybe fújom, nem itt az udvarom. Na, ez úgy áll, hogy ez most 2 réteget kapott már. Színt. Ígéretesnek tűnik a történet. Még egy réteg színt kap, egy jó 10 percet szárad, ilyenkor is fújom a következő szint, és utána jön alak. Na, elkészültek a sárvédők, egészen jók lettek, nyilván azért teljesen nem stimmel a szín. De viszonylag közel van a történet. Egy nagyon jó polír az rá fog férni ezekre a sárvédőkre, ezek már megszáradtak, már össze is fogdostam. Nagyon kevés szennyeződés került be, ahhoz képest, hogy az udvaron csináltam, az ilyen mázlis történet. Úgyhogy a következő az lesz, hogy elkezdem a kocsi oldalát varrat tömítő, oldalát itt a küszöbnek az alját varrat tömítőzni, ahol hegesztettem itt hátul, illetve itt bent ezeket a varratokat letömítem. Ez a következő 24-et szárad, és utána kifújjuk alvázvédővel az egészet. Na, kegyetlen szarállapotú lökhárítókat kaptam, na elkezdtem őket összerakni, ő volt rajta, ami törött mind a 2 sarkánál. Le kéne szednem ezeket a ködlámpákat, de olyan szintén össze van rohadva. Csavar, hogy most elkezdtem lesiszoolni, lehet drótozni, aztán befújom. Aztán meglátjuk, hogy le fog-e jönni. Hát faszom tele van. Ja, nagyon-nagyon nem néz ki jól. Az egész lökhárít egy kalapgeci. Össze van fúrva valami feketével. Fekete festékkel a műanyag. Itt nem is tudom, hogy mi a fasz csináltak. Vannak rajta ilyen matricák. Hát ebben nem tudom, mi lesz. De esetre nem törött annyi a előnye, de kegyetlen szarú néz ki. És kegyetlen sok munka lesz ezzel. Itt a hátsó is, ez egy kicsit jobb állapotban van, kivéve az, hogy szét voltak fúrva szét volt fúrva a hátulja. Volt benne 4 darab ilyen utólag beépített tolatóradar szar. Én ezt gyorsan műanyag tömítővel, vagy műanyag fillerrel én ezt kikentem. Meglátjuk, hogy alakul, volt rajta egy-két karca műanyagon, azokat kijavítottam, de ez nem annyira rossz, mint az első. Itt mire gondolt a költő vajon? Mi a fasznak tett ide ezt rúgót? Levettem a lámpákat. Hát nem engedi el anya a csavart, tehát az össze van gyógyulva. A fényszóróból jött ki a csavar. Meg is mutatom. Az utolsó meg flex-el jött ki. És akkor még ott vannak a jó fényszórók. Másikba. Majd ebbe vannak hányva a cuccok. Tehát így jöttek ki, hogy a fényszóróból csavarodtak ki, nem az anya engedte el. Ott még mentetőleg, illetve ott már a flex vette ki. A másik az kijött. Van baj. Ott a másik, ami elvileg a jó fényszórók, a másik lökhárítóba, hogy ezek a kötfényszórók, teljesen őszintén ezek a csavarok se néznek ki jobban. Úgyhogy ez egy érdekes kör lesz levenni. Úgyhogy egyben maradjon. Az erősebb volt, mint a Lidlis csavarhúzó. Hát ez eltört. Na, lejött a lámpa. Kötfényszórók viszonylag egyszerűen erről. Lebontottam róla ezt a kis terelőszart is, mert ez is 2 helyen törött, a másikat fogjuk használni, mert csak 1 helyen törött. Úgyhogy ez le van csupaszítva. Ez mehet a szemétbe.
Ide gyűjtöm a autóról lejött olyan darabokat, amik már nem használhatók. Aztán majd a tulajdonos eltünteti. Az az, ami nem kell kupac. Benne a csomagtartóban kell kupac, illetve ez is kelleni fog. Kurva nem akartam műanyag munkát csinálni ezen, de muszáj lesz. Ezeket a töréseket ki kell javítani. Ja, kell szereznem egy csomó ilyen lemezanyát, meg eltüntetni, amit meg ezt a rugót innen kivenni. Na mindegy, ez nem van csupa szítve, ez most már itt marad, én viszont betolom a biciklit, mert Finnrally utolsó szakasz kezdődik, most harangoztak, úgyhogy dél van, kezdődik a szakasz. Azt megnézem, imádom a rallit. Ezeket még beteszem a csomagtartóba, aztán elcuccolok be, mert ahogy kinéz, bármikor eshet. Annak nem árt már. Na, gyorsan fölcsiszolom ezeket. Aztán átdörgölöm 320-assal ezt a fényezett részt. Aztán ezt a nyers műanyag részt, ezt lefújom műanyag alapozóval, és utána az egészet lefújom töltő alapozóval. Ez a menetrend. Azok a csavarokat meg eltesszük addig, ezek tartották azokat a lámpákat. Ebből a fajta lemezanyából nagyon sok hiányzik, ilyet vennem kell hétfőn, illetve ezt a szart is műanyagozni kell itt, mert ez is itt el van törve. A másik oldala az jó, az a hátsó lökös. Azt akarom ma összerakni. Ez a kisebb munka, mint az első, és vasárnap van. Holnap meg tartok egy pihenőnapot. De ezeket most le kell vennem, ezeket a lemezanyákat, és ezeket hétfőn vennem kell. Na, meg volt ez a villám műanyagos munka, még langyos. Úgyhogy ezzel meg is vagyunk, jöhet a csiszolás, ugye a fényes részeket. Meg kell csiszolnom, hogy tapadjon rá a alapozó, illetve ezt ugye le kell műanyag alapozózni, hogy tapadjon rá az alapozó csiszol. Na, lefújtam már alapozóval. Itt látszik már szépen, hogy hol kell majd javítgatnunk, hol kell majd egy kicsit fillerezni. Ezek a lukaknál, ahol műanyag akármivel kitömtem, ott van egy kis siba benne. Ott azt le kell javítani. Összességében nem túl sok, hál' Istennek. Ami viszont meglepett, hogy iszonyatos mennyiségű alapozót elnyelt a cucc. Ja, ez most szárad egy jó órát, 2-t, aztán jövök kicsiszolni. Behoztam ide a raktárba ezt a lökhárítót, ami nagyon nem lett okés. Ugye itt vannak a sárvédők, ezek elég okésak lettek, de ez nagyon nem tetszik a hátsó lökhárító. Olyan a felület, mintha érdes lenne, és nem szabadna ilyen lennie. Tehát olyan, mintha rossz lett volna a rak is. Megnézed, a fényezett felület volt, nem sima műanyag felület, ott is ugyanolyan. Tehát, mintha rossz lenne a lak. Nem tudom, hogy ezzel mi lesz. Tehát, hogy ezt még egyszer meg kell csinálni, újra kell csinálni. És ez nagyon nem tetszik így. Majd rakom össze ma a hátulját, azt föltesszük a kocsira, azt meglátjuk, hogy milyen, de nagyon-nagyon nem stimmel a hátulja. Azok ott elég jók lettek, tehát látszik, hogy gyönyörű, szép, fényes a lak rajta. Ezen meg nem. Nem tudom, hogy mi az oka. Pedig ugyanannyiszor fújtam. Nem tudom. Megcsinálom az első lökhárítót is. Meglátjuk, hogy ott lesz a probléma. Ugye eddig műanyag elemet nem fújtam itt ezen a kocsim. De nem szokott probléma lenni. Tehát fújtam már lökhárítókat. Jó pár darabot. Ez most nem tudom, hogy miért, lehet, hogy lakhiba. Nem tudom. Na, hát a helyzet az geci szar. Ott azt a részt újra csiszoltam, újra fújtam, csak sprével, ezen nincs is lak. És látjátok, hogy a sprétől reagál be, tehát attól lesz ilyen göröngyös a felülete. Nem is értem egyébként, hogy miért reagál így be.
Mindegy, kell alá egy izolátor primer, meg újra kecsiszolnom az egészet és újra fújnom, ami mérhetetlen szopás. Mindegy, meg kell csinálni, nagyjából egyforma színű legyen. Meg anyagköltség, ami ráment. Tehát ez 2 festékspré, meg egy lakspré, ami ráment, az 20 000 forint. Úgyhogy, és még rá kell költeni, akkor most 25-öt. Így anyagba. Na mindegy. Addig nem akarok nekiállni a másik lökhárítónak, amiből ebből nem sikerül emberit varázsolni. Tehát, hogyha az elsőt már tudjam, hogy mivel kell neki esni. Ugye ez nem volt fényezve, ez a lökhárító, ez ilyen fényezetlen volt. Tehát egy része fényezet volt, egy része fényezetlen, de tök mindegy, mert ez itt a fényezet része ugyanúgy bereagált, mint ami fényezetlen volt. És ez a festék pedig ugyanazt a töltalapozót használtam, mint a küszöbnél, vagy mint a izénél, a sárvédőknél. Na, kinyögöm lassan. Na mindesetre ezt a részt én most itt kettészedem. Tartsatok velem majd legközelebb is, hogy sikerült rendbe hozni ezt a lökhárítót, illetve megcsinálni a hátsó lökhárítót. Szerkezetileg kész az autó. Szóval mutatom, hogy le is alvázvédőztem mindent. Megnézitek a küszöb belsejét, végig alvázvédőztem. Küszöböt is végig fújtam. Belül a küszöböt is végig fújtam. Sőt, ott a teljes kerékjáratokat lekapartam, ugye a rozsdát az aljáról, azt mondtam. És itt amit elértem, csomagtart alatti részeket, azokat mind lekezeltem ezzel a rozsda átalakító, és utána kapta az alvázvédőt. Na, nem akartam én ebből az autóból ennyi részt csinálni, de kurva sok munkát ad. Lefújtam még feketével a hátsó lökhárítót, az csak ilyen minimál állag megóvásra vagyunk vele. Lekapartam a rozsdát, lerozsdamaroztam, és kapott egy olcsó feketét. Kicsit tovább tartsom, de így ennyi. Ez a rész most ennyi lesz. Tartsatok majd is velem, sikerül-e rendbe hozni ezt a szaros első hátsó lökhárítót. Az elsőt el se kezdtem még, de a faszom tele van ezzel az izével, lökhárítóval. Teljesen rossz ez a lökhárító. Egyszerűen nem is értem, hogy miért. Na mindegy. Nem kilódok vele, le kell kaparnom róla az összes festéket, izolátor alapozó, és újra dolgozni. Töltő alapozó, szín, lak. Na, Joe voltam. Megköszönném, hogyha feliratkoznál, nagyon gyűjtöm a feliratkozókat. Hasonló ilyen tartalmak lesznek. Fényezés, és az nem sűrűn, mert még egyszer akkor nem fog szopni, mint ezzel. Úgyhogy főleg csak lakatos melókat akarok csinálni. Nem szoktam általában egyébként fényezőset vállalni. Na mindegy, lényeg az, hogy tarts majd is velem. Jön a következő rész, az már tényleg a befejező lesz ennek a PT Cruisernek. Nagyon-nagyon el szeretném már tüntetni az udvarból. De még alkatrészt is várunk hozzá. Ugye a nívó pálca csöve, az el van törve. Ezt majd ki kell majd bányáztom a motorból. Angliából jön az alkatrész, tehát az is idő, mire ideér. Még a környéken sincs. Abból lesz majd egy külön rész. Meg ennek lesz majd még egy befejező részem. Szóval még egyszer, Joe voltam, tarts majd is velem, kommentelj egyet, iratkozz föl, és köszönöm szépen a figyelmet.